Aki azzal dicsekedhet, hogy megszólította egy kő. Na éppen ez az. Valami suskus van ebben. Valami rossz szellem bújt meg benned. Egy boszorkány, egy dzsinn. Mit mondtál? Hólyak. Vett tudomásul, ha egy kő egyszer megszólal, akkor nem... Nem szabad utána örökre elhallgatnia. Az visszaélés a... A bizalommal! Bizalom? Miféle bizalom? Itt fekszem évezredek óta, soha senkihez egy kukkot sem szóltam. És amikor végre nagy nehezen rászánom magam, az illető lerossz szellemez, leboszorkányoz, legyinnez. Ez neked bizalom? Igaz. Ne haragudj. Mondd meg, mit szeretnél? Elég nehéz vagy. Ugyan? Még hogy nehéz. Láttál volna 1 millió évvel ezelőtt. Hatalmas voltam és méltóság teljes. Század magaddal sem tudtál volna megmozdítani. És mitől fogytál le ennyire? Lebegtem, izzottam, lávaként zúdultam, szálltam, robogtam kőgörgetegekben. Egyáltalán nagyon szép ifjúságom volt. De most már 1 millió éve csak kopok, fogyok, porlok. 5000 évvel ezelőtt még faraghattak volna belőlem egy óriási oszlopot. Hirdethettem volna a hősök emlékét. 2000 éve még odaillettem volna egy bevehetetlen vár legerősebb bástyájának ormára. 1000 éve is mi minden lehetett volna belőlem. Most meg, nézz rá, siralmas. De talán nálad meglelem a helyem. Szeretném, ha találnál nekem valami elfoglaltságot. No, hát... Majd... Bocsánat. Azok mik? Virágok. Hey. Nézzük, miként tehetlek hasznossá. Már megvan. Valóban? Virág szeretnék lenni. Megkergültél? Hogy képzeled? Nem látod, hogy a virágok puha, könnyed, színes szirmokból, törékeny porzókból, kecses bibékből vannak? Nedv kering bennük. Élnek. Igen. És én virág akarok lenni. Bolond vagy. Mégis hogy? Hogy? Egy próbát megér. Most meg hová mégy? Tanácsért! Ki mer zavarni? Épp dolgoznék! Már megint te? Elnézést, én... Szétverted a kerítésem! Csak, ne haragudj, csak megpróbáltam. Szóval egy kő... Kő, azt látom! Én itt az emberiség érdekében éjt nappal látéve gürcölök, te meg szobrászt játszol a kapumon! Kő! Menj, gyakorolj máshol! Ow!
Menj már innen! Szépen vagyunk, mondhatom. Csak úgy itt hadd szó nélkül ennyi időre. Jól tűröd a fájdalmat? Mi az, napszúrást kaptál? Ha virág akarsz lenni, jól kell tűrnöd. Bármit, ha virág lehetek. Azt mondtad, bírod? Könnyen beszélsz. Na, még egy picit. Életem legborzasztóbb, legfájdalmasabb, leg... Ó, ez én volnék. De hiszen ez csodálatos. Virág lettem. Köszönöm. Nagyon szívesen. Szótlan vagy. Mind elhervadtak. A virágok? És? Ez az élet rendje. A lényeg, hogy te ugyanúgy pompázol. Berci. Én is szeretnék elhervadni. Talán az volna a legjobb, ha fognám a kalapácsot és összetörnélek. Talán. Ezer év is kell majd hozzá, amíg egyetlen porszem leszel, de akkor majd talán igazi virág is lehet belőled. Indulnod kéne. Megfázol. Ég vele.
No, végre. Egy geszt, egy... Da-da-da-da-da-da-da-da! Még csak ezt hiányozta. Én is mindig savanyú vagyok. Emiatt a túlméretezett szörnyetek miatt van minden. Emiatt az uborka orr miatt. Mit orr? Ormány. Egy pádatos, vöröslő, egy csúcs. Egy Kilimandzsáró, egy Popocaté Pedú, egy Mohenjo-Daro. Nem, a Mohenjo-Daro az nem hegy, az egy romváros, mindegy. Akkor is ez az ormány. Ez az oka mindennek. Látod? Ahogy a nátha észreveszi, rikoltva felkiált, és egyetlen rohamban boldogabb benterem. Ez kell nekem, ez az én otthonom, rikogat a nátha. És soha több és semmiféle fortéja kiűzni nem lehet. Annyit itt lakik nálam ez a nát, hogy akár barátok is lehetnénk, ha nem lenne ilyen kellemetlen alak. Barátok? Barátokat kéne szereztem. Igaziakat. Hogyha talán társaságba járnék. Nagyvárosok utcái sétálni emberek furgatagában. Mérkőzésen szurkolni barátokkal. Megismerni egy gyönyörű, elbűvölő lány! Meg se vagyodnának tőlem. Hát élet ez. Gyűjtögetek télire, és rejtegetem a savanyúságom. Jóságos szelint gesztenye, ki van ott? Én vagyok. Kedves Babberci. Tudja a nevem. Figyeltelek téged, és igen, megkedveltelek. Halván panaszod, szeretném, ha ezt elfogadnád tőlem. Hát, Nyisd ki bátran. Köszönöm. Lehet, hogy orvosság van benne, ami örökre elmulasztja a náthámat. Igazad van. Majd épp valami nátha orvosság miatt jelenik meg nekem egy tündér. Talán tele van drága kövekkel. Vagy valami varázskenőcs van benne, amitől szép és taliás leszek. Hallgass! Egy kígyó! Biztos férges kígyó! Amit fölepelem a födelet, puff, hogy van perci, nincs van perci! Vagy egy kodos csím van benne, akárcsak annak a halásznak a palackjában. Úgy is van! Mivel érdemeltem volna ki éppen én egy tündér jótéteményét. Tündér? Tündér volt egyáltalán? Fehér tüllökben, az igaz? Szép is volt, az is igaz. De miért? Szép boszorkányokról még nem hallottál? Igen. Igen, mintha lett volna valami furcsa a tekintetében. Valami sandaság. Lehet, hogy nem is tündér volt ez, hanem boszorkány! Vagy a kettőnek a keveréke? Lehet, hogy ez egy boszordér volt? Vagy tünkány? Akkor ezer jaj nekem az ám! Kétszer ekkora náthával kétszer savanyúban szedhetem télire a szelíd gesztenyét? Na nem! Csak ki ne gyíjjon valahogyan! De hiszen fényesebb lett tőle az erdő. Áradhat fény egy kodosz lélekből. Még a füvek is megfakultak, amikor eltűnt. Eltűnt? Hát eltűnhet így ilyen ugmukfukje, váratlanul egy jóságos lélek! Tünkány volt! Baszordér! Ujjaj! Én szerencsétlen! Mit tettem? Yeah.
Talán jobb is így. Mi nekem hol viszel egyszer? Többet ér nekem a finom szeringeszt egyebét. Teszed neked, te savanyú két balkezes balsorsos balfék. De gyerünk haza. Köszönöm. Mindjárt más. De hát milyen illetlen is vagyok. Még a nevedet sem tudom. Baltazár a borz! Ez lesz a neved! Nézem, igen szomorú délutánom van. Csak tudnám, mitől. Erősen gyanakszom, az a baj, hogy ez a csoda délután nem ér a szívemig, csak a bőrömig. És belül meg emésztő, hervasztó köd gomolyog. Sistereg oda bent a bánat. Ugyanakkor volt már nekem olyan délutánom, amikor benne a szívemben nagy ragyogás volt. Idekint meg ködöket hajkurászott a szél. Bánatos eső szemerkén. De én fölkiáltottam. Micsoda gyönyörű délután! De most nem ragyog. Valami bánat úszkál itt a levegőben. Valami nagy-nagy bánat. Jól éreztem. Mondd csak, te árasztod magadból ezt a szomorúságot? Ne haragudj, de azt hittem, hogy errefelé nem lakik senki. Azért jöttem ide, hogy ne szomorítsak senkit a bánatommal. Olyan nagy a bánatod? Hát jó, és... nem tudnánk rajta közös erővel segíteni valahogyan? Núszi-kúszi vagyok. Én meg Babberci. Na és? Sose hallottad ezt a nevet? Lehet, hogy hallottam. Talán akkor, amikor az a nagy szél fújt. Igen, akkor hallottam. Azt fütyülte a szél, hogy Núszi-kúszi-kúszi-núszi. Így valahogy. Tessék! Már a szél is az én égig érő bánatomat fityerészi. Ugyan. Miféle égig érő bánatod van neked? Tudd meg, hogy én nem akármelyik Núszi-kúszi vagyok, hanem a varázsló Núszi-kúszi. Varázsló vagy? Az. Akkor meg mit szomorkodsz? Tudsz varázsolni, te meg így sírsz? Mit tudsz varázsolni? Mindent. Komolyan mondod? Egy tigrist? Egy tenger alatt járót? Vagy egy harapófogót? Harapófogó? Mindent. Fagylaltot?
amit akarsz. Nagyszerű! Akkor varázsolj nekem egy epres... Nem! Egy epres csokoládés... Az, hogy egy epres csokoládés vaníliás pirsalmás... Tudod mit? Egy mindenes fagylaltot varázsolj nekem. Ajaj. Ez már a varázs, igen? Még csak sopánkodtam. Arra kérlek, nagyon gyorsan nyald meg majd a fagylaltodat. És most figyelj! Nuszi, kúszi, kúszi, nuszi, legyen Paperci kezében egy mindenes fagylalt. Te átkozott Himpellér! Mit tettél a csodák csodája mindenes fagylaltommal? Szégyeld magad, nuszi, kúszi. Na látod, Paperci, erről beszéltem. Hát ez a bánat a bibéje. Én figyelmeztettelek, hogy gyorsan nyald meg a fagylaltodat. Értem. Én lennék a legboldogabb, ha szép nyugodtan elnyalogathattad volna azt a fagylaltóriást. De amit varázsolok, az egy szempillantásig létezik csak, s azon nyomban el is tűnik. Kutyagubi vagyok, nem varázsló! Na. Gondolj csak meg, hány ember boldog lenne, ha ennyit is tudna varázsolni? Persze, csak hogy én varázsló vagyok. Érted? Nagyon kedves tőled, hogy együtt sírsz velem. Szóra sem érdemes. Amúgy is olyan szomorú délutánom volt. Savanyúságos ég. Baltazár! Ne! Aj, ne! Nuszi! Ez nem sokan múlott, Pajtika. Köszönettel tartozunk neked, Nuszi-kuszi, te nagy varázsló. Hogy én nagy varázsló volnék? Ugyan? Hiszen megmentetted Baltazárt. Ez nem csak varázslat, de igazi hőstett is egyben. Nem, ez csak... Gondolj csak meg, mennyi mindenkinek lehet segítségére még ez a korlátolt varázserő is. Nuszi-kuszi, a hős varázsló. Köszönöm neked, Paperci. Igazán nincs mit. Milyen szép délután ez?